Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az Excel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mit csinál, van-e bármi a gondolataiban, ami hozzátok kapcsolódik, vagy egyáltalán hogyan gondol rátok, úgyhogy ezt nézzük meg, kezdjük is, de hát mit tudhatunk meg erről az X-ről, mit tudhatunk meg róla, mi van vele, mi állnak a gondolatai, mi van? Hát amint látom, időről időre a pénzfogságába esik, a pénzrabja lesz, olyan, minthogyha újra és újra oda lyukadnak ki, hogy a gondolataiban, hogy nincs elég pénz, hogy még több kellene, hogy még kellene, szinte már beteges méreteket ölthet ez nála, ez az anyagi dolgok. Lehetséges, hogy azért, mert nincs elég, vagy legalábbis ahhoz képest, amit ő szeretne, vagy amit ő tőle várnak, nincs elégséges. Mégis az látszik, hogy sajnálja, mert lehet, hogy régen több volt, hogy sajnálja, hogy a múltban nem tett félre, vagy sajnálja, hogy a múltat nem értékelte jobban, akkor, amikor több volt, de minden esetre az látszik, hogy itt ez a 3D-s világnak az értékeit túlságosan sokra tartja. Na nézzük akkor a pénzt, hogy mit tudhatunk meg erről, mi az az érték az ő számára. Hát nem is biztos, hogy az ő számára. Hát nem is biztos, hogy az ő számára, mert úgy tűnik én nekem, hogy lehet itt valaki a háttérben, vagy hát nem is a háttérben, de körülötte, akár az, akivel most él, vagy az mostani környezetéhez tartozik, akinek mondjuk így, hogy semmi nem elég, aki állandóan attól fél, és hogy itt beüt a krach, itt nem fognak jól menni a dolgok, és akár még ezt a fülébe duruzsolhatja folyamatosan újra és újra, és hiába is alakulhatnának jól a dolgok, mégsem ezt élik ők meg. Na nézzük akkor, mit ez a hamisság. Mi ez a hamisság? Lehetséges, hogy most az jön ezzel kapcsolatban, hogy azt próbálják vele elhitetni, vagy azt mondják neki, hogy az feltételhez kötik mondjuk a szeretetet. Tehát, hogy így, hogy a szeretet abból áll, hogyha meg tudsz nekem adni mindent. A szeretet abból áll, ha tudunk ilyet venni, hogyha te meg mi meg tudjuk ezt csinálni, akkor vagyunk boldogok, hogyha el tudunk menni étterembe, akkor vagyunk boldogok, hogyha ezt meg azt meg tudjuk csinálni. És olyan, minthogyha ez hatna rá erre az extra ilyen őrült negatív hatással, de az is lehetséges, hogy kezd tisztulni a kép a tekintetben, hogy a múltban sem volt ilyen, és mégis jó volt, és akkor nem volt ez a feltétele, hogy szeressenek, vagy nem volt a feltétele annak, hogy én szeressem őket. Tehát így ez a teljes összevisszaság, az összekeveredés látható benne, de azzal kapcsolatosan, hogy most miért kell ez a sok érték,
illetve ez a mai világnak azt hiszem ez a lenyomata látszik itt meg benne, hogy összezavarodik attól, hogy tényleg mire van szükségünk, vagy neki, illetve a környezetének, ahol van, mire van szüksége, és hogy az valóban a szeretetet jelenti-e, vagy pedig ez egyfajta ámítás, önámítás, másik ámítása, mint ahogy mondtam, hogy lehetséges, hogy mondjuk ezzel visszaélnek ő vele, vagy ő neki, hogy akkor szeretsz igazán, hogyha ezt is meg tudod nekem adni, meg akkor meg az hozzátartozik, hogy én szép legyek is, meg tudjak neked felelni, hogy én most elmegyek masszázsra, meg elmegyek pillásod, meg ide-oda. Tehát, hogy így ilyen módon, hát manipulálják, zsarolják, ez mind benne van ebben a szituációban, amit itt most érzékelek. Na lássuk, hogy te akkor hogy vagy ebben benne, mert én ezt most nem rád értettem, sokkal inkább az ő jelenlegi élethelyzetét láttam ebben, és akkor te veled kapcsolatosan ez az ex hogyan gondolkodik, mit gondol rólad? Mit gondol rólad ez az ex? A nézőről mit gondol ez az ex? Erre vagyok kíváncsi. Mit gondol rólad ez az ex? Milyen gondolatai vannak? Lehetséges, hogy most egy ideje már nem találkoztok, vagy egy ideje már nincsen közöttetek olyan kontaktus, mint ami régen volt, vagy nem működik az a fajta kontaktus, ami régen volt. Az is lehet, hogy ő azt képzeli, vagy azt gondolja veled kapcsolatosan, hogy igazából, amit irántad érzett, vagy érez, az nem is igazi szerelem. Más esetekben viszont az jut eszébe, hogy az érzés, ami hozzád köti, az ilyen ördögi, nem evilági szerelem, mert hogy olyan mélységes, mély, hogy ezzel ő nem is tud mit kezdeni, de akkor nézzük, mi ez a hamisság itt. Hát lehetséges, hogy ő azt éli meg, hogy a gondolatai szintjén, hogy most a mostani párkapcsolatát figyeli, és az, hogy ő fájdalmat okoz a jelenlegi párjának, azzal, hogyha erre az irántad való érzéseire gondol. Most ezt látom ebből, hogy vannak neki érzései irántad, de ő most leveszi a fókuszt rólad, saját magára, illetve az ő jelenlegi élethelyzetére koncentrál. Nézzük ott ezt a kevés pénzt. Mert hogy azért mondtam, hogy nézzük ezt a kevés pénzt, mert hogy ugye jött az, hogy az ő saját jelenlegi körülményeire koncentrál, és nem azokra az érzésekre, ami hozzád köti, vagy hozzád kapcsolta. És itt meg beugrott az, hogy az előbbinél, hogy ő neki milyen sokat jár a gondolata, úgy általában véve az anyagiak körül, és itt veled kapcsolatosan is ez jött ki, hogy itt akadályozó tényező lehet az ő a kettőtök viszonyában az, hogy nincsen elég anyagi forrás, nem áll rendelkezésre, és ez okozza azokat a nehézségeket, akár hogy
találkozzatok, vagy ő úgy alakítsa az életét, hogy változtasson a jelenlegi munkahelyén, vagy a dolgain, de ezt úgy látom, hogy ő nem is hiszi el, hogy azon lehet változtatni. Még ott az örvendezésre kérnék szépen. Milyen szokások ezek itten? Hát veled kapcsolatosan még azt is problémának érheti meg, hogy fél attól, hogy itt ugye azt látjuk, hogy fél ő végig gondolni, hogy mi lenne, ha ő változtatna a jelenlegi munkahelyén, a jelenlegi környezetén, ezért inkább mindent arra fog, hogy nincs pénz. Ott a másiknál viszont az látszik, hogy valójában fél attól, hogy ő környezetet változtasson, fél attól, hogy ő megváltoztassa a saját mintáit, azokat a mintákat, amit ő megtanult gyerekkorában, vagy életének eddigi szakaszában, és fél azon változtatni. Magyarán fél a változtatástól, fél attól, hogy ő bármin is változtasson az életében, fél az ismeretlentől. Hát ő nem egy felfedező típus, nem egy ilyen kos típusú ember, aki készen áll mindig a kalandra, és aki bátran mer kezdeményezni, bátran belemer vágni az újba. Hát ő nem ez. Hát itt az látszik, hogy ő nem. Ő inkább ez a maradjunk nyugisan, majd ha megváltozik körülöttünk az élet, és muszáj lesz felállni a székről, a karosszékből, a fotelból, az ágyról, akkor fölállok, de csak akkor, ha már nagyon muszáj, és akkor is hozzák utánam, mert én abba akarok visszaülni. Szóval, hogy itt ezt a ragaszkodást látom, és függetlenül attól, hogy milyen érzései, gondolatai vannak veled kapcsolatosan, ő a jelenlegi élethelyzetébe bele van ragadva, és mint mondtam, szerintem itt nagyon nagy jelentősége van annak, hogy kivetíti ezt így a környezetére, hogy ez most amiatt van, mert hogy ott őt nem engedik megnyilvánulni. Ha ilyen tapasztalunk magunkon, hogy mást hibáztatunk, a környezetünket, a szomszédunkat, a testvérünket, az akárkicsodát, akkor ott mindig velünk van, bennünk van hát nem azt mondom, hogy probléma, hanem hogy megoldásra váró feladat. Azért éljük meg azt, hogy a környezetünkben valaki így viselkedik, hogy vegyük már észre, hogy nekünk magunkkal kellene azt a feladatot megoldani, itt jelen esetben a bátorságot összeszedni, hogy ne féljen kimondani, vagy igen, leginkább kimondani magának. De itt látható is, hogy ez benne már érlelődik, így a bosszúsággal is kimondaná ő magának, de roppantul fél, tehát túlságosan nagy benne a félelem. Hát ha hallaná, akkor én azt javasolnám neki, ne várja meg, ameddig ez a félelem, vagyis az égiek megelégelik ezt a félelmet, mert az nagyon-nagyon durva lesz, és akkor azt fogja mondani, hát ezért nem akartam én változtatni, mert ugye, hogy milyen szörnyű dolog lett belőle? Hát nem, azért lett szörnyű dolog, mert te nem akarsz változtatni. És itt ez a nem mindegy. Mondom én, aki ezt sokszor eljátszottam, tehát nem ítélkezem, hanem csak mint tapasztalatot osztom meg, hogy hát. És tudom, hogyha korábban változtattam volna, akkor amikor ez először eszembe jutott, akkor bizony sokkal könnyebben megúszhattam volna. Ma de megnézzük egyébként, hogy mit érez ez az ex a néző iránt, milyen érzései vannak veled kapcsolatban. Hát látjuk, hogy gondolati szinten bele van süllyedve a mindennapjaiba, de mit érez?
Hát egyértelműen látszik, hogy azt gondolja, hogy az ő viselkedésével neked fájdalmat okoz, illetve fél, hogy fájdalmat okoz, és nem tud ezen változtatni, viszont az érzései tekintetében megjelenik az a végtelen kitartás, az a vágyakozás, ami hát irántad hozzád fűzi. Mi ez a vágy? Itten megnézzük, hogy mi ez a vágy. Mire vágyik ő veled kapcsolatban? Hát leginkább amire vágyik az az, hogy hát ha vannak neki saját függőségei, akkor azt végre maga mögött tudja hagyni, és mindazt, ami a munkával kapcsolatban, vagy az anyagiakkal, vagy a kapcsolatosan benne ürességként, hiányállapotként megjelenik, ő arra vágyik, és hogy olyan, mintha azt reméli, hogy ezeket hátrahagyná, akkor teljesülhetne az ő kívánsága, és akkor most itt a szomorúságra kérek rá. És lehetséges, hogy még azt is gondolja, így veled kapcsolatban, vagy ő benne vannak ilyen gondolatok, hogy azt reméli, hogy mondjuk a jelenlegi társa, vagy valaki így az életében, az meggondolja magát, és ő végül is már az meggondolja magát, és egyszerűen megszünteti a viszonyt, vagy megszünteti a kapcsolatot. Olyan, mintha arra várna, hogy akivel van, az a másik fél lépjen ki a kapcsolatból, ő tegyen valamit. Ez nagyon gyakori például olyan esetekben, amikor, mint ahogy láttuk az előbb, ő benne ez a fél a változtatástól, bármilyen változtatástól, és ez nagyon erős, és ilyenkor nagyon gyakori az, hogy ő abban reménykedik, hogy a környezete megelégeli az ő teszethosszasságát, tehetetlenségét, és akkor majd azok változtatnak, és akkor ő meg, hát mondjuk így, hogy ő föltarthatja a kezét, hogy nem én voltam, én nem csináltam semmi, de bocsánat, hogy ezt mondom, de ez megint nagyon kis aljas dolog a másikra hárítani, és ez itt egyértelműen hárítás, a felelősség áthárítása. Mert én nem vállalom a felelősséget azért, hogy én utálom ezt az életet, én nem vállalom a felelősséget azért, hogy utálom azt, hogy állandóan azt kell megéljem, hogy nincs elég anyagi forrás, vagy nincs elég szeretet bennem, vagy mások iránt, és ezt én nem adok hangot neki. Ez a felelősségnek áthárítása a másikra, és majd döntsön ő, és hozza meg ő, és ő csinálja meg ő, én meg majd szegény elviselem, és amikor elviseltem, akkor hát bizony ezt csinálták velem, és akkor ezt így élik meg, ez a felelősséghárítás. És nagyon-nagyon-nagyon sok ember ezt így éli meg az életét, még azok is, akik azt gondolják magukról, hogy nem, az életnek bizonyos területein, ha jól és őszintén magunkban nézünk, az életnek bizonyos területein mindenki hárítja a felelősséget, mert ha nem így lenne, akkor nem néznénk kártyás videót, hanem a csodás lelki békesség állapotában léteznénk valahol, és nem lenne szükségünk semmilyen támogatásra. De mivel itt vagyunk, én csinálom, ti meg nézitek, ezért ez mindannyiunkra érvényes, hogy nem így éljük meg az életet, tehát nem vállalunk mindenért felelősséget,
márpedig minél több mindenért vállalunk, annál békésebb, annál jobb közérzetet élünk meg. És ez vice versa is így van, tehát minél több a problémánk, annál több dologban lehetnek felelősségvállalási, hárítási feladataink. Na nézzük még itt a féltékenységet. Hát fél attól, hogy esetleg neked jön valaki más, fél attól, hogy az ő körülményei akadályként itt vannak kettőtök között. Szóval, amit mondtam, nyilvánvaló, hogy mély és kitartó érzései vannak irántad, de az is látszik, hogy ő, mint ahogy itt részleteztem, ő most abban a felelősséghárítós állapotban van, amikor minden és mindenki összeesküdött ellene, és ő neki el kell viselni, ahelyett, hogy mondjuk átvágná a Gordiuszi csomót, és akkor egyenesen menne az életben, de ehhez kockázatvállalásra van szükség, ehhez rugalmasságra van szükség, és itt nem azt mutatják a lapok, hogy ő ezzel a tulajdonsággal rendelkezik pillanatnyilag, de bíztatok mindenkit, aki itt van és lát, és ilyen helyzetben van, hogy legyen bátorsága, legyen és tegye meg az első kis lépéseket, piciket. És mondjuk kezdje úgy, hogy hálás azért, hogy fölhívják a figyelmét neki arra, hogy legyen hálás. Az első pici lépés az az, hogy keressen mindenki az életében egy valamit, amiért hálás tud lenni. Hálás tud lenni azért, hogy ma megint kaptam fizetést, hálás tud lenni az, hogy ma megint volt rendes kaja az asztalon, hálás tudok lenni azért, hogy süt a nap, hálás tudok, amit tiszta szívből érez. És minden nap csinálja, és amikor eltelik 2-3 hét ezzel, akkor utána megyünk valami újat be a repertoárba, és valami másért legyünk hálát. Mert hogy a hála az segít bennünket abban, hogy egyszer csak hát felénk fordulnak az égiek is, és meghallják a mi kívánságunkat, de ameddig nincs bennünk elegendő mennyiségű hála, addig ők nem hallják meg a mi gyötrődésünket sem, mert nem vagyunk egy hullámhosszon, és ők mást értenek, mást hallanak meg, mi meg nem halljuk meg őket, vagy fordítva. Tehát a lényeg az, hogy nem tud változás történni, amíg nincs meg egy bizonyos mennyiségű hálaérzés bennünk, és ez az elsődleges. És ezért mondom, hogy ehhez nem kell semmi sem, se pénz, se munka, ehhez csak ez az elhatározás szükséges, hogy én innentől kezdve hálás leszek mindenért. Te is tudsz neki segíteni, ha te hálás vagy magad életében, vagy hálás vagy azért, hogy ő létezik, és hogy ő, ha már segíteni akarsz neki. Na, megnézzük, hogy akkor hogyan alakul a következő időszak energiája ennek az exnek az életében, esetleg veled kapcsolatos irányra vagyunk kíváncsiak. Lássuk akkor, hogy hogyan alakul ennek az exnek az élete a következő 1-2 hétben, a nézővel kapcsolatosan, különösen ebben a tekintetben, mire számíthat a néző, így az ex-től. Hát úgy tűnik, hogy hát csak a reménykedés marad a következő időszakban is, mert a félelem az újdonságtól, az újrakezdéstől, vagy egy új kezdettől, félelem attól, aki jelenleg az uralja az életét, ez továbbra is ott lesz. Nézzük a féltékenységet még.
fél attól, amit mondtam, hogy a jelenlegi kapcsolatában, hogy ott olyan heves energiákat váltanak ki, ha ő bármilyen dolgot tenne, vagy bármiben változtatna. Nézzük itt az özvegyasszonyt, rákérünk, hogy ő én most ezzel kapcsolatban teljesen azt érzékelem, meg azt látom így magam előtt, hogy ő állandóan eljátsza, hogy ő milyen rosszul érzi magát, meg ő szegény, meg jaj, hogy neki mit kell túlélnie, és mit kell elszenvednie mindenkitől, mert ő a maga megtestesült mártír. De itt a hangomban hallható cinizmus azért ez mutatja azt, hogy ez valójában nem igaz, hanem itt igen, csak a manipuláció van a háttérben, és jó lenne, hogyha itt megint csak az jött ki, hogy jó lenne, hogyha itt a kommunikációban, a lelki megélésben lenne változás, mert hogy erre csak az a hatékony válasz lehetséges egy ilyenfajta személyre, aki a környezetben befolyásolja őt. Hát nagyon remélem, hogy segített nektek ez a videós, hogy segít valamit ma talán megérteni, talán abban, hogy belekezdtek ebbe a hála érzésének a növelésébe, mert meggyőződésem az, hogy, és logikusan is alá tudom támasztani, hogy ez az első lépések már elégségesek ahhoz, hogy 1-2 hónap múlva tapasztaljátok a változást az életetekben. Kívánom, hogy így legyen mindenkinél, ezért biztatlak benneteket, hogy mire még időben vagyunk, hogy mire eljön az ünnep, a karácsony, addigra valami jót érezzetek, úgyhogy rajta kezdjetek bele, és mától kezdve legyetek hálások azért, hálások mindenért, mindenkinek, amit tiszta szívből érez. Köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek a videót. Ha egyéni konzultációt szeretnétek, a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, és ott van a kártyás fizetési lehetőségnek a linkje is, ahol ezt mindjárt az egyéni konzultációt ki is tudjátok fizetni, és akkor utána az időpontot egyeztetünk. De ha bármilyen más kérdésetek van, vagy ikerlánggal kapcsolatosan, annak is ott vannak a linkjei. A leírásban egy csomó érdekes információ van, arra biztatlak benneteket, hogy olvassátok el. Hát ha meg felkelti valami az érdeklődéseteket, és ha igen, akkor írjátok meg kommentbe, hanem azt is, bármilyen interakció nagyon szuper a kommentben. Kérlek, hogy ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, és vagy iratkozzatok fel, még hogyha nem vagytok feliratkozva. És amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!